karcagi Szent Anna és Sámuel Református Gimnáziumból, technikumból és kollégiumból jöttem el, illetve kísértek el a tanítványaim. Már hosszú múltra tekint vissza, évek óta kapok már felkérést az Ifjúság Akadémiára, nekem ez már az 5. éve. Jelenleg 4 diákot hoztam el, akik nagyon ügyesen készültek fel, és már kedden megtartották az előadásokat, úgyhogy 4-en jöttünk el összesen. Hát a reformkor volt az idei téma, tehát a reformkor 200 éves évfordulója, és milyen nagyon sok témakörből lehetett a diákjaimnak meríteni, így ők választottak, vagy én is jelöltem ki nekik különböző témakört, és ők ebből készültek fel. Szerencsére van olyan témakör, ami nagyon szeretnek és fűződik hozzájuk, hiszen 2 tanítványom a reformkori gazdaságról és a gasztronómiáról tartott egy érdekes előadást, és mivel 2 tanítványom a mezőgazdaságból élnek, a mezőgazdasággal foglalkoznak, így nekik szívügyük volt ez a témakör. A másik 2 tanítványom szintén egy másik témakörben merített, az egyik fiú a reformkori színjátszásból, az irodalomból, a művészeti ágakból készült fel, még az utolsó növendékem a Karcag történelmről, tehát abból a városból készült el, onnan mi is jöttünk, tehát Karcag múzeumát, nevezetesen a Györffy István Nagykun Múzeumnak a történetét mutatta be.